Kedves barátaim, hiánypótló videóként teszem föl ezt a csörlő karbantartást. A téli szezonban úgyse tudunk vitorlázni, viszont a csörlőket rendbe tudjuk tenni. Ilyen esetben a csörlővel van már szerelve a hajóról, hogyha nincs, akkor ezt ugyanúgy a hajón tesszük meg, érdemes akkor mindenképpen valamilyen vászonnal, fóliával úgy védeni, hogy ne essen be alkatrész a vízbe. Ez egy 16-os Lémár csörlő, kötélvezetős. Ennek a szétszerelése könnyebb, mivel egy záró persely gyűrű van a tetején, ami a kupakot egyszerűen le tudjuk csavarni, nem kell különösebb hozzá, hogyha szorul, akkor itt egy kicsit vagy finoman megütve, vagy egy nagyobb villáskulcsa meg le tudjuk tekerni. Ha nem kötélvezetős, akkor annyi a különbség, hogy itt felül egy zégergyűrű van, amit mindenképpen zégergyűrű fogóval vegyünk le, mert ha azzal, akkor nagy valószínűleg a vízbe köt ki, és igen kellemetlen helyzetbe hozzuk magunkat. Levesszük ezt a zárókupakot, majd ezt a kötélvezetőkart. Utána van itt két kis ék, mindjárt kiveszem. Ezeknek a kivétel, hogy kicsit könnyebb, ha megemeljük a belső tengelyt, és akkor kivesszük ezeket a bronzékeket. Vagy levehetjük a köpenyt. Itt a köpeny még rajta marad a kötélfog, ezt majd utána leszereljük. Na, a belső testen vannak sorok, csapássorok, 2 darab, alatta pedig egy ilyen műanyag lemez, ami tulajdonképpen csak azt a célt szolgálja, hogy ne kopjon a bronz, ezen el tud pörögni. Ezt a testet, hogy ki tudjuk venni a tengelyt, ami néha kijön, néha nem. Ha már jós beragad a zsírtól, akkor könnyebben kijön, ha nem, akkor lekapjuk ezeket az alsó fogaskereket. Ez egy sebességes, a kétsebességes, akkor általában még másik oldalon is van egy ugyanilyen fogaskerék. A tüskét kihúzzuk, kiemeljük, akkor kijön a fogaskerék, amiben van egy kis műanyag persely, ezt is kikapjuk belőle. Van egy belső másik fogaskerék, ezt úgy tudjuk kivenni, ezt kicsit a tengelyt kijebb húzzuk, akkor elvileg ez a fogaskerék ki fog jönni. Kijött. Itt van egy kis műanyag kupak, ezt is kikapjuk, és most már ki tudjuk emelni könnyebben a tengelyt. Ez azért nehéz, mivel rajta vannak ezek a kis rugós lamellák, ami a csörlőnek a lelke. Na, szétkaptuk. A kötélvezetőnek a levétel egy kicsit még hosszadalmasabb, mert van 3 hosszú menetes csavarunk, amit ki kell kapni belőle. Jó, úgyhogy levettük ki, tekertük ezeket a csavarokat, akkor le tudjuk venni a kötélvezetőt. Még egy kicsit kell rajta tekernünk. Okay. Vigyázzunk, itt van 3 rugó, ami ezeket a kötélvezető tárcsát szorítja föl, hogy vékonyabb és vastagabb kötél is megfelelően működjön a csörlőhöz. Kivesszük a 3 rugót, ezeket még egyelőre hagyjuk, és ezt szétkapjuk 3 részbe alá. Egy első tányér, egy középső, egy kötél, hogy ne menjen a kötélvezetővel, azért van ez a középső kis műanyag rakva, és egy felső tárcsa 3 anyával, illetve csavarral. Ennek a kis csapoknak a kivétele, az pedig úgy néz ki, hogy mindegyik alatt van egy kis rugó, normál esetben, és ilyen kézzel is ki tudjuk venni, a haján esetben igen. Arra figyeljünk, hogy a rugó nagyon könnyen elpattan, tehát ilyen mutatom, fogjuk egybe, és van benne egy kis feszítő rugó. Ezeket erre tesszük, mind a 3-at kikapjuk. Csak behúz. Jó. A rugó és a lamella, és a... Hopp. Igen, most is szállt az egyik. Hát igen, a csörlő tisztításnak a legkényesebb pontja az az, hogy mivel ilyen icipici alkatrészek vannak, és nagyon könnyen elvesznek,
És utána egy ilyen kis rugót beszerezni utólag borzasztó nehézkes, tehát nagyon vigyázunk rá, ez a gyenge pont. Most szétkaptuk alapvetően a csörlőnket, most jönne a tisztítás. Tisztításhoz bármilyen zsíroldó anyag, lehetőleg ne túl erősen, tehát ne nitrohigító, de egy lakbenzin, sima benzin, erős alkohol elegendő. Célszerű egy kis műanyag edénybe az apró alkatrészeket, fogaskerekeket, csapágyakat beletenni, és egy kis benzint ráönteni. Mondom, hogy sima lakbenzin elegendő hozzá. Nagyobb elemeket meg még egy vödörbe megtisztítani. Azért célszerű két külön, egy kisebb az apró alkatrészeket, mert előfordulhat, hogy a sok zsírba bele ragad, ami a vödör alján lesz majd a higító, egy ilyen kisebb alkatrész, és nem találjuk meg, vagy véletlenül kiburítjuk belőle, tehát jobb ezeket külön tárolni. Maga megtisztítása, itt a csörlő már letisztítottam, alapvetően csupa zsíra, amikor szétszedjük, ezt is látni fogjátok. Beáztatva kicsit megoldódik már a zsír, és kivesszük, akkor célszerű egy ecsettel szépen letakarítgatni. Ahol jobban rá ragad, besül a zsír, ott egy kis késsel vagy csavarhúzóval szépen kikaparhatjuk azokat a részeket, ahol megmaradt. Teljesen fénytisztítára tisztítsuk le a műanyag alkatrészeket, azokat kevésbé marassuk meg esetleg valamilyen benzinnel, az egy rövid ideig, csak éppen amíg leszedjük róla a zsírt, addig benzinezzük, utána célszerű lemosni, és inkább majd, hogyha miatt összeszereljük, egy szilikonsprével mondjuk lefújva rakjuk össze. A zsírzás lesz a következő fázis, amikor már megtisztítottuk. Amikor megtisztítottuk az elemeket, és megvan minden alkatrészünk hozzá, akkor finoman bezsírozzuk. Alapvetően egy finom híg, gépzsír szerencsés hozzá használni, illetve egy picike olaj a finomabb részekhez, ezekhez a csappantyúkhoz, mivel ha túl sok zsírt teszünk bele, akkor megszorulhat. Nézzük a zsírzást. Ugyanúgy ecsettel zsírozhatunk, és minden olyan részét a csörlőnek, ahol mozgó alkatrészek vannak, nagyon finoman, vékonyan bezsírozunk. Nem kell vastagon, mert ha sok a zsír, akkor azért a por beleszáll a csörlőbe, akkor hamarabb fog tömődni, elkoszosodni újra a csörlőnk. Tehát nagyon vékonyan, nem kell túlzásba vinni a zsírozást. Itt belül, persei közepét ugyanúgy finoman meg kell zsírozni, mivel ez a tengelyem is majd benne mozogni fog. De egy szép kis türelemjáték, nem kell kapkodni, szép egyenletesen mindenhol be kell zsírozni. Az alsó rész. Rozsdamentes anyagból, illetve bronzból, rozsdásodástól nem kell félnünk. De ugyanúgy, ha a zsír majd eltömődik, akkor nézzük ezt a kis műanyagot is. Finoman bezsírozzuk. Mindkét oldalt. És elkezdjük összeépíteni a csapágysorokat is. És elég, ha rákenjük, utána majd amikor forognak a csapágyak, akkor úgyis szétoszlik.
osztatják a zsírt. És ahogy említettem, nem kell túlzásba vinnünk. Jó, tegyük be alulra. Ezt a nagy csapágyat. Először a fenekén egy kis műanyag zárókupak, hogy alulról ne kapjon erősséget. Ezt pattintsuk be a helyére. Jó. Tetejére erre is mehet egy kis zsír. És majd a csapágykereket alulról fölülről szintén meg. Kenjük, itt belül fontos, de ide se kerüljön túl sok, mert utána később gondot okoz, ha hamarabb eltömődik. Ezeket szépen körbe kenjük. Magáról a mosásról, a benzes mosásról ezt nem vettem fel, mert előtte már letakarítottam a zsírt róla. Ott is ugyanúgy ecsettel szépen letakarítjuk az odaszáradt zsírt. Na, erre becsiszik. Majd jön a kisebbik fogaskerék. Ugyanúgy kap egy kis zsírt kívülről. Alul fölül, kicsit belül, ebben jön a kis műanyag persejünk. Jó, azt is megkenjük egy kicsit. Jó. Ez szimmetrikus, mindegy milyen oldalról tesszük be, majd jöhet rá a kis csapszeg. Ezt nézzük be föntről, szemre, hogy beletaláljunk, majd én ezt kicsit feljebb húzom, mert most úgy dobom. Jó, ez síkba kerüljön, és erre jön rá ez a látétlemez. És elvileg ez már szépen itt elforog. Jó. Tengelyt. Ezt a részét, itt ahol most már összeraktam, inkább csak olajat csöppentsünk bele, zsírt nem kell ide betenni, mert általában ez, ami megtelik zsírral, beragad, és nem működik, tehát így megszorul valamilyen állapotba, és szépen nem, ennek az lényeg, hogy finoman visszaugorjon mindig. Jó, és jöhet a zsír. Mind a tengelyre mindenképpen kell. Alulra is egy kicsit. És csak így kívülre finoman, de nem kell nagy mennyiségben. Ezt majd a forgás folyamán szétszedni. Ja. Majd belecsúsztatjuk. Ennek a belehelyezése kicsit összezárjuk a rukos lamellákat, és akkor bele kell, hogy csúszson. Egy kicsit forgatva leengedjük, majd egy bizonyos ponton beleereszkedik, és most már együtt forog a rendben. Jó, most egy kis kéztörlés, és jöhet a köpenynek az összeszedése. Itt ugyanúgy bezsírozzuk, ja, még előtte ezt is bezsírozzuk. Itt is a belső köpeny, ahol a csapágyak forognak, azt is kenjük be, illetve alul, ahol a fogaskerék érintkezik ezzel de ide se tegyünk sokat, mert jellemző általában ez a rész itt kap nagyon sok zsírt, és itt kezd el majd megszorulni a csörlő idővel, tehát csak finoman, nem kell túlzásba vinni. Van, aki olajat használ, de nem túl szerencsés, már nagy melegben nyáron az olaj, ahogy megoldódik, úgy kifolyik, és utána nincs megfelelő kenése, tehát csak a rugós lamellákhoz használjunk olajat, egyébként zsírt használjunk.
majd ezt az elemet is ráhelyezzük. Jó, ez is van. Most jön a ja nem, még előtte ezt most leveszem. Nem tettem rá ezeket a kis rugós lamellákat. Ezeknek a visszaszerelése egy kicsit már érdekesebb, vagy a visszahelyezése. Először tegyük bele a lamellákat rugó nélkül. Így. Akár mind a hármat, akkor már legalább a helyükön vannak. Itt egyelőre csak egyféleképpen lehet beletenni, tehát nem lehet eltéveszteni. Másik irányba, ha beteszi az ember, akkor nagyon, nagyon hülyén néz ki, nem lehet behajtani a helyére, tehát nem lehet eltéveszteni se. Ezeket így behelyezzük. Egyébként csak javaslom, hogy a szétszedésnél, ha valaki bizonytalan magába, akkor érdemes egy-két fotót készíteni a fázisokról, összeszedéskor segíthet. Tehát benn van valami, de rugó még nincsen. A rugó lelke, mert az a csörlőnél az a fontos, hogy visszafele, tehát hogy fogjon, ne pörögjön visszafele. Na a betétel, kicsit kiemeljük, becsúsztatjuk oldalról a helyére a kis rugót, és most kicsit sötét van, így nehéz, de tulajdonképpen amikor kis csavarhúzót használunk, ez a legkis, ilyen finomabb munkát igénylő művelet. Most már be is csúszott, megmutatom, tehát ott van benne a rugó, és ezt mind a háromnál megismételjük. Tesszük a rugót, nagyjából a helyén van, akkor rásegítünk egy kicsit a csavarhúzóval, hogy jó helyre kerüljön. Benn is van. Következő. Van még megvan mind a három. Ezekre vigyázzunk, mert borzasztóan nehéz utólag beszerezni. Nem egy lehetetlen, és akkor csörbölcsere. Helyen csúsztatjuk majd. A szerencsénk van, akkor ez is. Becsúszik a helyére, és mind a három szépen működik. És jönnek a kis rugók. Hát egy icipici zsírt, itt ezt a részt csak olajozzuk, ide zsírt ne tegyünk, de a többi része akár a rugókat is egy finoman megkenhetjük korrózió gátlás szempontjából, de nem kell különösebben túlzásba vinni. Meg azért is jó egyébként egy kis zsír az ilyen alkatrészeknél, meg kicsit odaragasztja és kevésbé pattanik el, veszik el, és jobban megmarad a helyén. Beletettük a hüvelyébe. Mint különösebben egy icipici zsírt kap, inkább csak korrózióvédelem szempontjából, de itt nincs forgóalkatrész, mondom, ezt mindenképpen csak olajozunk. Egy olajcsöpet tetejére megmozgatjuk és belefolyik, tehát nem kell több. És jöhet meg a perselyek alsó rész, középső és felső. Össze is rakhatjuk. Így. Három elemet. És akkor úgy kell rátenni, hogy a csavarok a menetes luk fölé kerüljenek. Ezek általában azért elég pontosan el vannak készítve ezek a csőrök, de előfordulhat, hogy egy harmadot kell fordulni, mert esetleg nem pont ott érzi legjobban magát, akkor azt tegyük meg. Először mind a hármat egy kicsit csavarjuk bele, hogy rátaláljon a menetre. Még eddig nem találtál. Sikerült megtalálni a lukját. Hát, neki még nem. Lehet, hogy így kell fordítanom egy negyedet. Egy harmadot.
ami körülbelül a helyén van, a nő beletalált, akkor szerencsénk van, akkor őnek is azért meg kéne találni a helyét. De ezek szerint ennyi pontatlanság van benne, hogy nem. Tökéletesen. Sikerült, kellett rajta fordítanom egy kardot, és most már belementek a menetes lukakba a csavarok. Meghúzzuk, nem kell agyon húzni, csak éppen, hogy megszoruljon, és egyáltalán, mint egy kerék felszerelésnél, hogy ne vertemedjen, mindig egy kicsit húzunk a mindegyik csavaron. Ja, és csak ilyen finoman, nem kell túlzásba vinni, mert nem tud kijönni. Felszereltük. Ja, rendben. Na, most jöhet bele a tengely. A beletételnél nem fog azonnal beleugrani, mert itt vannak ezek a kis rugós lamellák, amiket egy kicsit csavarhúzóval el kell tolni, hogy belecsusszon a köpeny a tengelyre, rácsusszon. Kicsi. Ja. És addig fordítjuk, amíg bele nem esik, tökéletes. Jó. Na, és ahogy az elején is említettem, ezeket is egy picit zsírozzuk be, mert tulajdonképpen ezek is kopó alkatrészek, mert forog a tengely. Főleg a belső része. És ezeket ezekbe a vájrokba kell beledugni. Ilyenkor, amikor beleteszem, akkor nem megy teljesen a helyére még. Mindjárt mutatom, mert meg kell emelni a tengelyt. És tulajdonképpen ezt tartja, kicsit megemelve a tengelyt, hogy alul ne kopjon, ne dazsődjön. Jó. Picit megemeljük, és akkor becsúsznak ezek a helyére. Jó. Most a kötélvezető jön rá. Meg kell azt a helyet keresni, ahol könnyedén rácsúszik. Kicsit beljebb nyomjuk. Jó. Helyén van. Van ez a kis műanyag alkatrészünk, ami a kötélfogó belsejében van, hogy nem menjen, ezt pedig finoman meg akarom fordítani arra fele, hogy ez a rész, ez a kötélfogó alá kell kerülni, finoman megemeljük, hogy már ne csúsztassuk ki a helyére, és ezt alátoljuk így vissza. És mehet rá a zárógyűrű. Egy pici zsírt ez is kap valahogy csap egy a menetre körbe. Csak finoman. Sok. Jó. És csak kézzel meghúzzuk, nem kell különösebben erősen meghúzni, nem lesz semmi baj. És elvileg össze is pakoltuk. Megnézzük, hogy forog. Ó, finom. Hogy jó, hogyha ilyen finom csettegő hangot ad, hogyha már nem csetteg, akkor tulajdonképpen az azért van, mert a zsírba beleragadnak az a kis lamellák. Jó, tökéletesen jó. Működik. Köszönöm a figyelmet, ennyi.